A 14 év, Orbáni kétharmad, az 14 olyan év volt, hogy amikor azt hinnéd nincs lejjebb, sosincs igazad. Mert mindig előkerül valami, ami alulmúlja az előzőket. Olyan ügyek, hogy csak pillázol. Mondjuk nálam is. Sokszor a célfotó se tudja eldönteni, hogy két böszmeség közül melyik bassza ki jobban a biztosítékot. De azért ebbe a videóba valahogy kiválasztottam a 10 legönellentmondásosabb húzásukat. Én összevettem a tapasztalataimat, a híreket és a mögöttes tényeket, ti pedig készüljetek a humoros kritikára és egy kis politikai cirkuszra. Sziasztok, EPP vagyok és elmélkedek. Most éppen arról, hogy szerintem mi volt a 10 legfaramucibb, legvisszásabb, mondhatni önironikus dolog Abszurdisztánban. Mert ezek leplezik le igazán a rendszer kétarcúságát, azt, ahogy bort isznak, de vizet prédikálnak. Persze, ha a furcsaságokat, értelmetlen dolgokat keresünk kis hazánk működésében, hát annyi ilyen van, hogy szerintem 100-as listát is csinálhattam volna. És persze az egész teljesen szubjektív, mert hát kinek mi csípi jobban a szemét? Ha te mást vettél volna előre, nálad más lenne a sorrend? Teljesen rendben van. Nyugodtan kommenteld a videó alá. Én meg szépen el is kezdem a végéről a 10. helyezettemmel. Tudjuk, hogy a gyermekvédelem szuper fontos a kormánynak. Benne van a gyerek mindenek előtt. A gyerek... Mennyire veszik komolyan? Azt egyre több ügy bizonyítja. Ha a listám a rendszer legaljasabb húzásairól szólna, kb. 5 helyet az első 10-ből ki lehetne tölteni azzal, amit a gyerekek ellen követtek el. Viszont ebbe az önironikus listába azt raktam, ahol kilóg a lóláb. Azt, hogy míg az éttermi áfa 5%, addig a gyermekéheztetés áfája 27%. Vagyis, ha a Vigadó étteremben betolok egy rozé kacsát 7690 forintért, azt helyben fogyasztva kevesebb adó terheli, mint a gyerekemnek egy finom főzeléket a menzán. Na, ezt azért emészgessük. Mondjuk a gyerekek a menzán nem adnak borravalót, és a menzát nem terhelik olyan tételek sem, mint a 15% kötelező szervizdíj, amiről igazából nem is tudom, hogy adómentes borravalónak számít-e. Amúgy az adómentes borravaló is a listámon és a bögyönben van, de csak valahol az 50. hely körül holtversenyben 8 másik csodával. Minden esetre ez az áfa kivételezés, ez egy szép példája annak, hogy a kormány olyan szép dolgokkal etet minket, mint a gyermekvédelem, de ha a dolgok mélyére nézünk, gyorsan kiderül, hogy személyre szabott törvényekkel próbálja segíteni a neki kedves emberek vállalkozásait, most éppen szállodákat, éttermeket, mészárosokat, tiborcokat. A 9. helyre nálam a Magyar űrhajós program került, aminek ugye az a célja, hogy valaki a mennybe mehessen azáltal, hogy az űrbe küldünk valaki mást. Na, erre kurva nagy szükség van, amikor itt a Földön még azt sem mindig sikerül megoldani, hogy embert juttassunk Lajos Mizsére vonattal. Ez az ügy is annak az elbaszott, rongyrázó hozzáállásnak az eklatáns példája, amit a zseniális Sándor György úgy fejezett ki, hogy már süllyed a hajó, de még festik a korlátokat. A 8. helyezettel nem leszek népszerű, de én vállalom az igen sarkos véleményem. Itt a tranzakciós adó és az ingyenes készpénzfelvét iszonyáról van szó. Most függetlenül attól, hogy valaki a KP-t vagy a bankkártyás pénzt preferálja, azt lássuk be, hogy a KP támogatása az pont nem a gazdaság kifehérítését támogatja, vagyis ellentétes az állam érdekével. Mert az államnak az az érdeke, hogy a dolgok átláthatóak legyenek, és a polgár rendesen befizesse az adókat. Megjegyzem, egy rendes állam esetében a polgárnak is ez lenne az érdeke, mert ugye kapna cserébe rendes szolgáltatásokat. Hát de ezt most hagyjuk. Maradjunk annyiban, hogy Magyarországon az adóelkerülés egy nemzeti sport, és a sportolóink támogatása itt mindennél fontosabb. Szóval ez igazából felfogható a szegény ember mini taójaként is.
És hogy mennyire populista balfasság az egész? Hát hadd meséljem el, hogy nekem máig olyan bankszámla csomagom van, ahol akárhányszor vehetek fel akármennyi készpénzt ingyen. Ez van a szerződésben 20 éve. És amikor ezek kitalálták az ingyenes készpénzfelvételt, akkor a bank elém tolt egy papírt, hogyha aláírom, akkor lecsökken 150 000 forintra és 2 alkalomra, ami a hülyének is megéri. Jó, csak a megvezetett, egyszerű emberek tömegei nem látják, hogy az ilyen jó bankszámlacsomagok pont a kormány piactorzító intézkedései miatt szűntek meg. Van helyette az Orbán nevével fémjelzett ingyenes készpénzfelvétel, meg a havi több ezer forintos banki költségek. Mert a bankok is áthárítják az emberekre, amikor a kormány így a töküket csavargassa. Szóval az a kormány azt bírta elérni, hogy az egyszerű emberek tömegei fordultak a készpénz és a fekete gazdaság fele. Meg hát ugye a Sádul is KP-ban vitte a 3-ast a Völnernek, ha emlékeztek még, és tisztelet a kivételnek, de sok szaki szóba se áll velem, ha számlát és szerződést akarok. A 7. zseniális húzás a nyugdíjrendszer átalakítása, hogy megszüntették a svájci indexálást, helyette a Viktorka emeli a nyugdíjat így személyesen. Ugye, hogy a megélhetést biztosító 12 havi tisztességes nyugdíj helyett a Viktorka visszaadta a 13. havi nyugdíjat. Jó, ezt most így tisztázzuk. Emberek tömegei végig dolgoztak 40 vagy 50 évet, fizették a szüleik és nagyszüleik nyugdíját, és most, amikor ők kerülnek abba a korba, most nem jár nekik a tisztességes megélhetés, hanem a Viktorkától kapják, már ha kapják kegyként. A lényeg, hogy bajban legyenek az idősek, amiből olyan forintok segítik ki őket, amelyekre rá van írva Orbán Viktor neve. Ez is egyike az Orbánt hatalomban tartó választási csalásoknak. Vegyük észre, hogy van a háttérben egy általánosabb séma, hogy ahelyett, hogy hagynánk egy rendszert piaci alapon jól működni, mint egy valódi jobboldali kormány, hát ezek szétkurták a nyugdíjrendszer magánnyugdíjas lábát, azért, mert ha a nyugdíjrendszer eltartja saját magát, akkor nem lehet belőle lopni, és nem tudják a nyugdíjas emberek millióival nap mint nap éreztetni, hogy függenek tőlük. Jó, és ezt megtehetik, mert ehhez az aljassághoz is milliónyi megvezetett honfitársunk felállva tapsol. 6. helyre nálam egy egészen másfajta ügy futott be, mégpedig a Kaleta Gábor ügy egyik aspektusa. Konkrétan az, hogy az ügyben annyira nincs titkolnivaló, hogy a parlamenti beszámolót is 10 évre titkosították. Kaleta Gábor 2017-ben lett perui nagykövet, 2019-ben hozták haza titkosszolgálati akcióval. Semmi titkolnivaló nincs az ügyben. A Kaleta Gábor ügyéről szóló parlamenti beszámolót 10 évre titkosították. No comment. 5. nálam az állami számvevőszék működése, hogy csak azt nem ellenőrzi, akit kéne. Ez olyan, mintha az olimpián a győztest nem doppingtesztelnék, miközben a többi versenyzőtől a pályán vesznek folyamatosan vizeletmintákat. Ha ezek komolyan elvégeznék a leírt feladatukat, akkor a Fidesz el se indulhatna a választásokon. És az ilyen hasznos hivatalok még szaporodnak is. Hát lett mellé ez a herevere, vagy szurevere, vagy milyen meritási hivatal, ami csak azt nem veszi észre, hogy az orosz függőség így kiveri a szemüket. Hogy haladunk afelé, hogy szuverén, orosz gyarmat legyünk. 4. helyezett a rendeleti kormányzásnak az az aspektusa, hogy azt szüntetheti meg, akinek teljhatalmat ad. Persze nem ez az egyetlen baj vele, de ez az, ami nálam majdnem a dobogóra repítette. Persze ebben az országban a sok birkának ez fel se tűnik, hát nem is értik. Én meg csak felcseszem az agyamat, úgyhogy jöjjenek inkább a dobogósaim. A 3. helyezetthez van egy kis segédeszközöm is. Ez a nagyanyám lábasának a fedele, az átkosban készült, amikor csúcsra járatták itt nekünk a kommunizmust. Azt kell észrevenni rajta,
hogy zománc festékkel rá van festve az ára. Mert az árak központi meghatározása az egyik legbaloldalibb intézkedés. Na, ennek a jelképe most ez itt a kezemben. Errefel van nekünk egy kormányunk, aki jobboldali, vagyis elvileg kapitalista és versenypárti és piacpárti, mert hát ezt jelenti jobboldalinak lenni, erre neki látnak az árakat rögzíteni. Az értelmes lények meg így pilláztak, hogy mi a picsa. Ja, és az ugye megvan, hogy a benzinárnál rögzítették a kiskerárat, de nem rögzítették se a nagykerárat, sem az állami sápokat. Jó, a benzinkutas kisvállalkozót meg úgy védték meg, hogyha nem adja veszteséggel a naftát, akkor elveszik tőle a kutyát. Mert ezek annyira jobboldaliak, hogy a szabad piacot a szabad rablással keverik. Mondjuk Rákosi papa büszke lenne rájuk. Jó, tényleg érteni kellene, hogy akármit is mondanak magukról, ez a kormány nem jobboldali, de igazából nem is baloldali, hanem ereszoldali, mert csak a zsebük számít nekik. Azt hiszem, ereszt mondtam, erszényt akartam mondani, és ugye csak hát már annyira a második helyezett járt az eszemben, és az ereszből ki is lehet találni, a Szájer sztori. Amikor a keresztény, konzervatív, családcentrikus mintapolitikus az LMBTQ embereket alsóbbrendűnek, gyermeknevelésre alkalmatlannak minősítő alaptörvény szülőatya úgymond demonstrálja ennek a tetvedékrendszernek a valódi kétarcú természetét. Köszönjük, Józsi! Hát magam se tudtam volna jobban bemutatni, hogy milyen a Fidesz igazi arca. Hogy itt már nem az van, hogy vizet prédikálnak, de stikában bort kortyolgatnak, hanem az, hogy matrészegen, egy szál himbilimbiben az asztal tetején táncolva reppelik a pofánkba a 10 parancsolatot. Jó, vizuális típusok számára nem javaslom elképzelni a képet, hát inkább jöjjön az első helyezettem, ami visszásabb és pofátlanabb minden eddig felsorolt fideszes húzásnál, aminek a kitalálásához ipari mennyiségű cinizmusra, végtelen aljasságra volt szükségük. Még a hátteremre is kiírtam, ez a rezsikamu biznisz. Tulajdonképpen ennek a csatornának az ötlete is onnan van, hogy csináltam egy írományt erről a témáról, és ahogy készült, rájöttem, hogy ütősebb lenne, ha inkább egy videóban mondanám el. Ez a videó szépen alakul, az utolsó simításokat végzem a szövegen, és ha lesz 5000 feliratkozóm, akkor leforgatom és ki is rakom, úgyhogy tessék feliratkozni. Azért itt most röviden összefoglalnám, a rezsikamu azért került a visszás dolgok listájának élére, mert aki kitalálta, az egy korszakos zseni. Egy mini Neumann János, de a rosszak oldalán, mondjuk egy Dark Neumann, aki elérte, hogy a fél ország felállva tapsol ahhoz, hogy szó szerint kirabolják és függőségbe taszítják. Az egész sztori egy akkora ordas nagy kamu, hogy a polgár el se hiszi, hogy ekkora átbaszást megmernek csinálni kormányzati szinten. Jó, persze kicsit konszolidáltabban is el lehet mondani. Eljutottunk 2014 közepére már oda, hogy olcsóbban vásárolta a magyar állami vállalata a földgáz, mint amennyire a lakosságnak eladta, miközben a lakosságnak még mindig az lett elmondva, propaganda szinten, hogy te ezzel nagyon jól jársz. És abban rejlik a visszásság, hogyha ez a Dark Neumann a 14 év alatt a tehetségét, vagy annak csak egy kis részét azokra a dolgokra fordította volna, amelyek nekem is fontosak, akkor ma Magyarország a világ élmezőnyében lenne például az oktatás, meg az egészségügy tekintetében, és lenne jövője. És én se koptatnám a pofám ezekkel a videókkal, hanem 4 évente ezekre x-elnék. De mi ehelyett
A korrupciós listákon vagyunk a világ élmezőnyében, mert ebben megy ez a paradicsom előre. Jó, hát én megmondanék pár komoly mondatot is így a videó végén. Azok az értékek, amelyeket ez a kormány fennen hirdet, azok rendben lennének. Családbarátság, kereszténység, jobboldaliság. Csak hát a főni is megmondta, hogy ne figyeljenek oda arra, amit mondok. Egyetlen dologra figyeljenek, amit csinálok. és milyen igaza volt. Mert ha azt figyelem, amit csinálnak, hát valami tök mást látok. Az, hogy név szerint fel tudjuk sorolni, mely családok barátja ez a kormány, azt, hogy valami nem stimmel a kereszténység területén sem, és azt, hogy jobboldalinak mondják magukat, miközben baloldali intézkedéseket hoznak, de azokat is úgy, hogy lopni lehessen belőle. Ezek soha nem tudták, és soha nem is akarták a saját maguk által kommunikált értékeket valóban képviselni. És akkor erre jön még rá az erős és drága propagandával elfedett lópikula, amit kormányzás helyett előadnak. Na, emiatt van az, hogy 14 év kétharmados felhatalmazással, EU-s pénzesőben, a világgazdasági fellendülés közepette lemaradunk a versenyben. Beelőznek a szomszédaink, és kezd napnál is világossá válni a leépülés gazdaságilag, erkölcsileg, szellemileg, lelkileg, és úgy minden más téren is. Azt gondolom, hogy majd egy Orbán utáni Magyarországon a történelemkönyvek két fő jellemzővel fogják illetni a rezsimet. Az első és legfontosabb, hogy ez volt az eltékozolt lehetőségek kora, a másik a válogatott gengszterségek végtelen sora. Ezekhez az aljasságokhoz kitaláltam egy szempontot, hogy mennyire önellentmondásos valami, meg csináltam egy top 10 listát, más valaki meg más szempontot nézett volna, meg más sorrendet állított volna fel, de az igazság az, hogy mindegy, melyikünk mit érez rosszabbnak, amikor ezek mind-mind elfogadhatatlanok. És ahogy összeállt a kis listám, rájöttem, hogy a gengszterségeknek vannak közös jellemzőik, amelyek alapján aljassági csoportokba sorolhatók. Jó? Ilyen csoportok a fordított Robin Hood tettek, ugye, amikor a szegényektől vesznek el, hogy a gazdagoknak adjanak, a dedikált forintok marketingje, amikor a rendes működés helyett ugye Orbán adja, ugye ilyen a 13. havi nyugdíj. Aztán a személyre szabott törvények módszere, amikor például a törvény nem engedne valakit egy pozícióba, de megváltoztatják a kedvéért, és ide sorolom például az irányított közbeszerzéseket is. Jelszó, mindenki egyenlő, de a disznók még egyenlőbbek. Aztán van a lophatóvá javítás, amikor van valami, ami akadozik, és ahelyett, hogy megoldanák, lophatóvá teszik. Te meg véletlenül se gondold azt, hogy már az akadozást is ők csinálták. Tipikus példa a mohúféle szemétszállítás, palackok visszaváltása. Jó, aztán van a zsarolás, függőben tartás, amikor nem oldják meg az emberek problémáit, hanem a problémán keresztül uralkodnak felettük. Aztán vannak a populista intézkedések, amikor valami szembe megy az állam érdekével, de meglépik, mert népszerű, mert politikai hasznot hoz azok között, akik nem értik, hogy nem szolgálja az érdeküket. Van a titkolózás, amikor a szemetet így a szőnyeg alá söprik, hiszen amit nem látsz, az nincs. Aztán van a dicső magyar kétökrös szekér, amit az egyik intézkedéssel az egyik irányba terelnek, a másik intézkedéssel meg az ellenkező irányba. Lásd a gazdaság kifehérítése versus a tranzakciós illetéke. Aztán ott van a bizalom alá ásása, mert hogy itt ugye nem hogy hosszú, de még középtávra se lehet tervezni. Például, ami aktuális, az a tartós befektetési számla megadóztatása. Van a rongyrázás, amikor urizálunk, miközben kilóg az ülepünk a gatyából.
Ugye ez az, amit a zseniális Sándor György úgy fejezett ki, hogy már süllyed a hajó, de még festik a korlátokat. Van a zavaros körülmények fenntartása, mert hát a zavarosban lehet jól halászni, aztán van, amikor pont azt teszik, amivel másokat vádolnak. Ugye, amikor Baggoly mondja Verébnek, hogy nagyfejű, meg hogy megszüntetné a rezsicsokit. Régebben voltak még a be nem tartott ígéretek is, aztán már ígéretekre se futott, most meg megint ígérnek, például meglepetést, meg milliós átlagfizetést. Hát én egyiket jobban várom, mint a másikat. Amúgy a rezsikamu biznisz azért is lett első, mert az a sajátossága, hogy kb. Minden aljassági csoportba belefér. Ez egy igazi állatorvosi ló. És hogy hogyan lehet elérni, hogy ennyiféle aljasságot megtehess egy ország népével? Hát úgy, hogy az értelmesebbeket hagyod nyugatra menni, a maradék tömegek figyelmét pedig eltereled a politikai győzike-sóval. Elhiteted velük, hogy terv nélkül, program nélkül, felelősségvállalás nélkül is van politizálás. Lényegében hagyod, hogy a közbeszéd felnőtt emberek értelmes érveléséből átalakuljon Mónika show és a való világ valami mostoha gyermekévé. Közben te a háttérben leépíted a jogállamot, tönkreteszed a magyar demokrácia intézményeit, megszünteted a fékek és ellensúlyok rendszerét. És tadám! Már is megnyílik az út a kontroll nélküli lopáshoz. Persze ezt a munkát nem Orbán kezdte el, és ha van Orbánnak és Gyurcsánynak egy olyan közös bűnük, ami alól még maga Balogh Zoltán sem oldozhatja fel őket, na akkor ez pont az. Lopás érdekében ugye azokról a területektől vontak el, amelyek amúgy is megoldásokra várnak. Például a népesedéspolitika, a nyugdíjpolitika, a közlekedés, az oktatás, az egészségügy, a gyermekvédelem, árvízvédelem, műemlékvédelem, és szinte minden más. Ha valami, hát ez az, ami miatt ennek a korszaknak véget kell érnie. Itt ugyanis nem lehet se fejlődni, de tehát még élni se. A magyarságnak végre normális vezetésre van szüksége, aki biztosítja a kiszámíthatóságot, az átláthatóságot, aki felelősséget vállal a tetteiért, és fellép a lopás ellen. Persze a népnek is fel kell nőnie, és rá kell jönnie, hogy a hazug politikusokat elkergetni kell, nem pedig újra választani. Jó, és most, hogy már így könnyékig lóg a kezem a bilibe, inkább jöjjön egy gyönyörű zárókép, amiben a mi Dark Neumannunkról mond pár szót az a politikus, aki egymaga birkózta le a rezsidémont. Ha úgy tetszik, a magyar rezsicsökkentés az egy hungarikum. És 2012-ben, amikor a miniszterelnök úr elhatározta, igen, ő határozta el, tehát mindenki, aki mást gondol erről a történetről, hogy más terjeszt, az nem mond igazat, Orbán Viktor személyesen dolgozta ki a rezsicsökkentésnek a politikáját.